Na, mi az áru? Ez? Na? Hm? Én azt mondtam a srácnak, hogy ez nagyobb. Mi ez? Chevy, nem nagy motor, de jól megy. Nagyon májár kiskocsi ez. Figyelj, nem kerül sokba, de ezzel megnézzük az utcát. Figyelj, nekem ne. Én is ebből élek. Ugye? Jó, majd mondok neki valamit. Na. Itt a kadett. Meg a lép. Ez mi? A srác nem adott pénzt, de adott helyette egy villanyos zongorát. Van itten hozzá akku is, na. Mi van? Jó van, adok egy kis pénzt is. Majd lebeszélem a gyerekkel. Na, adok egy 20-as. Na itt van 10, 15, 20. Na, oké. Na, meg az orgona. Te, ez tuti dolog, ez egy tuti dolog. Figyelj. Keresel valakit, aki lagziba játszik. Annak ez mindent megér, minden. Mennyit? 50, vagy 80-at, vagy akármennyit, vagy még többet. Mennyit, ez akkor volt 20, az 25. 30. Meg a smart kártya. Ne, azt nem adom. Van rajta 6000 pont. Azért. Azért nem adom. Én gyűjtöttem. Majd mi gyűjtünk tovább, igaz, Lalikám? Aztán veszünk ezt-azt. Hello, Gaber! Nem jártál rosszul, Lalikám? Bocs. Meg még annyi, hogy a pénzt felezzük már meg, jó? Tudod, én sem vagyok túl vastag mostanában.